úgy tűnik, mintha a világ nem arra menne most, amerre ezek az ökrök mennek, tehát hogy mindenhol nagyobb gépek, nagyobb traktorok, nagyobb kombájnok, hogy a mérethatékonyság meglegyen. Mi az oka annak, hogy itt a völgyben ökrök vannak? Hát több oka is van. Az egyik az, hogy nekem a véleményem az, hogy a traktoroknak nincs jövője. Ez most itt a 21. század elején, ez lehet, hogy furán hangzik. Na most a traktorosok remélem figyelnek. Lehet, hogy most a 21. század elején ez furán hangzik, hogy hát nincs jövője a traktoroknak. De én ezt szoktam mondani, hogy lesz majd egy idő, amikor egy pár száz év múlva majd történelemkönyvekben lesz egy rövid bekezdés, amiben majd leírják, hogy igen, akkor volt az emberiség történelmében egy rövid időszak, mert az emberiség történelméhez képest ez egy nagyon rövid időszak, amikor megpróbálták ezt az olajalapú társadalmat futtatni, de nem működött, beégtek vele, otthagyták. De most, amikor benne élünk ebben, akkor nagyon ragaszkodunk hozzá, hogy igen, traktor, és akkor nem baj, ha nincs kőolaj, akkor termelünk repceolajat. Akkor, hogyha nincs repceolaj, akkor fogunk vizet, és akkor kivonjuk belőle a hidrogént, és fölrobbantjuk. De nem baj, az a lényeg, hogy traktor legyen, mindenképpen valami traktoros. Na most az a helyzet, hogy Isten, ő már teremtett egy nagyon jó munkagépet, vagy munkaerőt. Ők itt vannak, Aruna, meg Utszava, ők egyébként ikrek, és ők most 12 évesek, és nagyjából, hát, mikor jobb kondiba voltak, akkor meg voltak egy tonnások, na most ledobtak egy 100 kilót, na most csak olyan 900 kilósak nagyjából, de ők még mindig nagyon erősek. És hogyha ne adj Isten gyöngék lennének, akkor még tudok mögéig fogni még kettőt, és még kettőt, és itt vannak ezek a szelíd, kedves állatok, akik szeretik használni az energiájukat. És tehát az egyik ok az, hogy mi nem nagyon hiszünk ebbe a traktor meg olajalapú társadalomba. A másik pedig az, hogy a mi filozófiánk az, hogy a tehenek és az ökrök, ők családtagok. A családtag az azt jelenti, hogy természetesen nem fogom eladni, nem fogom megölni, hanem az élete végéig vigyázok rá. És akkor, hogyha szaporítunk, akkor nagyjából 50% fiú fog születni, és 50% lány. És akkor mit csinálunk a fiúkkal? Akkor ők csak fognak meg egész nap feküdni, és akkor attól lesznek boldogok. Általában az emberek azt gondolják, hogy az ökrök akkor boldogok, hogyha egész nap fekszenek, és nem csinálnak semmit. De hogyha ez így lenne, hogyha az lenne a boldogságnak az oka, hogy nem csinálunk semmit, akkor a világ legboldogabb emberei, azok a munkanélküliek lennének. De a tapasztalat az, hogy a munkanélküliek nem boldogok, hanem a munkanélküliek frusztráltak, és próbálnak valami megoldást keresni az életükre. És az ökrök ugyanígy vannak. Ők is, amikor munkanélküliek, akkor rosszul érzik magukat, és amikor dolgoznak, akkor így kihúzzák magukat, és akkor igen, mi ezt megcsináltuk, mi kemény ökrök vagyunk. Szóval mi szeretnénk az ökröket dolgoztatni, szeretnénk, hogyha hasznos tagjai lennének a társadalomnak, és akkor próbálunk annyit dolgozni velük, amennyit csak lehetséges. Akkor a következő kérdés az ebből adódik, ez tulajdonképpen nem egy, hanem kettő, hogy egyrészt milyen munkafázisokat a földeken, tehát körülbelül milyen munkafázisokat hányas fogatokkal csináltok, és a másik pedig az, hogy milyen ezeknek a műszak teljesítménye körülbelül. Hát ez most egy elég olyan kérdés, amikor nagyon-nagyon bele kellene menni a részletekbe. Én 3-4 fő kategóriát elkülönítenék. A szénakészítést azt mindenképpen egy kategóriának venném. A fuvarozás egy másik kategória. A szántóföldi növénytermesztés az egy harmadik kategória. És a járgány, amikor csak körbe-körbe mennek, és azzal hajtunk meg különböző gépeket, az egy negyedik kategória. És akkor bele lehet menni, hogy melyik milyen hatékony. Csak most mondok egy példát, mondjuk felszántani egy hektár földet, az nagyjából egy pár ökörrel az egy 15 óra hossza.
most nem tudom, hát traktorral felszálltani ez egy pár óra hossza. Tehát ez függ a teljesítménytől is, hogy hány eke van, és mekkora, hány lóerős a traktor, meg stb. De mindenképpen azt mondanám, hogy nem gazdaságtalanabb ökrökkel dolgozni. Lehet, hogy valaki 2 óra hossza alatt szántja fel az 1 hektárt a traktorral, de akkor neki meg kellett vásárolni ezt a traktort, meg kellett vásárolni a munkagépet, ezek természetesen amortizálódnak, olajat kellett bele tankolnia, és még akkor ott van az ő munka ereje. És 2 óra hossza alatt csinálta meg ezt az egész folyamatot, de mennyiért szántanak föl most 1 hektárt? Tehát, hogyha forintosítanánk. Manapság már nagyjából olyan 40-50 ezer forint talán 1 hektárnak a felszállás. 30-40 ezer forint. Na most én velük egy jó erős 2 nap alatt tudom felszántani azt az 1 hektárt, és minimális volt a befektetésem, minimális az amortizáció, és hogyha azt mondjuk, hogy 40 ezer forintért, akkor egyik nap is dolgoztam 20 ezer forintért, meg a másik nap is dolgoztam 20 ezer forintért. Tehát mondhatom azt, hogy ugyanúgy megéri. Aztán persze ott van a kaszálás, meg a többi, a fuvarozás. Ővelük mondjuk távolsági dolgokat nem éri meg. Tehát mondjuk messziről fuvarozni, az nem éri meg. Ahhoz lassúak. De közelebbi fuvarokat, azt nagyon jól megcsinálnak. Aztán most például hát mi is kezdünk átállni, igazából szeretnénk átállni az abszolút forgatás nélküli technológiára. És azt is kiszámoltam, ugyanúgy, mint ahogy egy traktornak ki lehet számítani a költségeit, hogy amikor forgatásos technológia van, akkor mennyi egy költség, mennyi az 1 hektárra eső költség, és forgatás nélkül. És ők is, hogyha mondjuk forgatás nélkül, hogyha van egy direktvető és azzal tudnak dolgozni, akkor sokkal kevesebb munkaerőt kell beletenni, mint mondjuk, hogyha a hagyományos módon szántok és a többi. Aztán mint biogazdaság mi nem tudunk mindig nem tudjuk mindig teljesen kihagyni a forgatás nélkül. Igen, nagy a gyomnyomás akkor. Így van, pontosan. Akkor muszáj legalább sekélyművelést alkalmaznunk. És ezt mivel? Tárcsával? Tárcsával, így van. Így van. Vagy volt olyan, hogy mondjuk tarlóhántást akkor megcsináltam ekével. Nehéz beállítani, de hogyha jó a talaj, akkor meg lehet azt csinálni, ezt a 8-10 cm-es leforgatást, azt lehet ekével is. Ők örülnek neki, mert gyorsan haladunk, meg könnyű húzni, hogyha nem kell mélyen szántani, és igazából meg nagyon hatékony. Na most adódik ilyenkor a kérdés, ugye, mert az előbb már részben érintettük, ugye, igen? Ilyen közepes traktor, mint amilyenek régen az MTZ-k voltak, azoknál valóban egy 2-3 hektár attól függően, hogy milyen talajról van szó, és azért az üzemanyagfogyasztás itt a legnagyobb, tehát ilyen 20-30 literről beszélünk. Gondolom ők is, ha nehezebb munkát végeznek, akkor más a takarmányozásuk, ilyenkor kapnak abrakot is, vagy csak szénával? Hát, az az igazság, hogy mi annyira nehéz munkát nem szoktunk velük csinálni. Akkor szoktak abrakot kapni, amikor megöregszenek, és van, hogy annyira elkopik a foguk, hogy nem képesek a szénát megenni. És az időseknek, akiknek már úgy megy lefelé a kondiuk, a kondinak a fenntartása véget, akkor kapnak egy kis abrakot. Hogyha igazán kemény munkát csinálnak, és tényleg minden muszáj nekik, akkor adunk abrakot, de viszonylag kevés abrakot kapnak. Nyáron el vannak szénán, vagy füvön, télen meg szénán. És ez jellemzően az abrak, az kukorica vagy más? Nem, 4 dologból keverjük, van benne búza, rozs, árpa és zab. És ezt gondolom mind itt a ezt itt termeljük, így van, igen. Aha, értem. Igen. Jó, és akkor még adódik 2-3 kérdés, amit még szeretnék föltenni, aztán akkor lassan mind végzünk. Az egyik az körülbelül olyasmi, hogy ugye egy traktorost is szerintem 3-4 év betanítani arra, hogy tudja végezni azokat a munkákat, amikre őt fölvették, tehát akár a szénakészítésnek a művelet is
sora, vagy a szántóföldi növénytermesztés, vagy akármi más, tehát az egy tanulási időszak, és itt pedig ugye nyilván a fogatosnak és az ökörfogatnak is be kell tanulni. Ez mennyi Így idő? van, pontosan. Hát én azt mondanám, hogy ez nagyjából olyan, mint egy szakmunkás képző. Tehát ahhoz, hogy valaki, tehát egy ilyen, hogy mondjam, vannak akik, hogy mondják ezt a sofőröknél, vannak a hivatásosok, meg az amatőrök. Igen. Tehát mondjuk egy amatőr hajtó, azt meg lehet tanítani 2 hét alatt is. Tehát nekem van egy barátom, aki szeret jönni, és akkor így jár, és mit tenni, hogyha megyünk az úton, akkor végig tud menni az úton, annélkül, hogy összetörne valamit. De ahhoz, hogy valaki igazán profi legyen, ahhoz azért sok tapasztalatra van szükség. Én azt mondanám, hogy igen, ott kell egy 2-3 év. Hát amire... akkor ugyanúgy, mint a traktorosoknál ugye szakmunkás képző. Pontosan, így van, mint egy szakmunkás képző. Addigra az ember végigmegy annyi szituáción, tapasztal annyi élethelyzetet, hogy igazából már gyakorlatilag majdnem, hogy mindent látott. És akkor igen, még akkor plusz a gépek, hogy a gépeket is meg kell ismerni. Minden egyes gépet meg kell ismerni, hogyha kasszánál, ha túl lassan megyek, akkor előrefelé, ugye mi alternáló kasszával dolgozunk, előrefelé dől a széna, és akkor bemedvézik, akkor egy ilyen nagy bucka lesz. Te jó, ezt olyan régen hallottam. Annyira régen, hogy tegnap előtt, mert a kombány is ezt csinálja, bemackózik, igen. Igen. Szóval akkor mackó lesz, hogyha ha megvan a megfelelő sebesség, akkor hátrafelé dől, akkor nagyon jó, de akkor kérünk a sor végére, akkor ott az ökrök már tudják, hogy most már itt a sor vége, akkor most már lassúnak, és akkor ki kell őket tolni ugyanazzal a lendülettel végig, de ott a végén meg hirtelen meg kell állni, és akkor 90 fokos fordulat. És szóval vannak olyan részletek, amik, és nem is lehet minden ökröt minden munkára használni. Tehát vannak olyan ökrök, akik gyorsabban járnak, vannak, akik lassabban. Én azt szoktam mondani, vannak az atléták, meg vannak a súlyemelők. A súlyemelők azokat a rövid és nehéz munkára jobban lehet használni. Az atléták, azok meg akik meg tudnak gyorsan menni, de lehet, hogy nem bírnak akkorát húzni. Nekem egyszerre. az a tapasztalatunk például, hogyha túl nagy vonó szélességű, de túl nagy vonóerőigényű tárcsát rakunk egy traktor mögé, hogy hiába fogja megcsinálni, mert megcsinálja, de lassul lesz és nem forgatja át a földet. Hát itt ugyanaz a tapasztalat köszön vissza, hogy például a tárcsázáshoz kell egy kis sebesség. Így van, igen. Én láttam itt a gépeket, amikről majd készítünk is felvételeket, mármint a mezőgazdasági eszközöket, és az a kérdés, hogy gondolom terve van a cséplőgépeknek például a járgányszerű meghajtása. Mindenképpen. Ez ilyen még nem történt, de fog. Volt már, igen. Amarántot csépeltünk, zabot is csépeltünk. Tehát régen nekünk volt egy hagyományos egy hagyományos járgányunk, és ez a hagyományos járgány, ez egy öntvényjárgány, és azt vitték körbe az ökrök, és arra tudtunk rákötni különböző gépeket. 2 probléma volt vele. Az egyik, hogy ugye általában az ember mikor járgányozik, amikor ráér, és mikor ér rá? Télen. Mert tavasztól őszig, akkor kint vagyunk a földeken, akkor ezt kell megcsinálni, és akkor télen, amikor az embernek jobban van ideje, akkor kezdjünk járgányozni. De esik egy eső, mennek az ökrök, és akkor minden lábnyom ilyen mélyen belemegy a sárba, és akkor vannak ezek a lábnyomok, és akkor ahogy a lábnyomok megfagynak, ugye másnap azon már lehetetlen közlekedni. És ez volt az egyik probléma, tehát kellett egy ilyen fedeles hely, ahogy az ökrök kényelmesen tudjanak körbejárni. A másik pedig, hogy a szíjak, amikkel a gépeket meghajtjuk, azok is, hogyha párát kapnak, hogyha egy kicsit nedvesek, akkor már elkezdenek csúszni, és nem úgy működnek a gépek. Ezek lapos szíjak, gondolom. Lapos szíjak, még az égszíj is egy kicsit meg tud csúszni. És akkor most elkészült ez a járgányház, és a járgányház az nagyon sokat segít, mert akkor ugye rögtön meg van oldva az összes ilyen saras történet, meg az égszíjak, lapos szíjak, minden, és akkor itt tudjuk közvetlenül használni a gépeket. De használtuk már régen, tehát mondom, 1-2 cséplést már csináltunk, meg ez a járgány, ez már
egy nagyon régi történet, én már szerintem 25 évvel ezelőtt is kísérleteztem járgánnyal, aztán összetört, akkor utána egy pár évig pihentettük a történetet, akkor újra kezdtük, és akkor megint összetört, akkor megint pihentettük, és akkor most végre megépült ez az új járgányház, és reméljük, hogy ez most már tényleg fog működni. Persze most sincs időm foglalkozni vele, mert nyár van, de télen szeretném betanítani az ökröket. Oda is egyébként több hónap lesz, tehát egy páros betanítani, az nagyjából több hónap munka. Nem az van, hogy hát ők már egy kész páros, akik már tudnak dolgozni, akkor csak fogom magam, beviszem őket a járgányházba és dolgoznak. Nem, mert ők unják, nem szeretnek körbe menni, ott fura minden, hogy be vannak kerítve, és akkor a zajok, visítanak a gépek, stb. Szóval arra is meg kell szoktatni őket, és akkor hát úgy fogjuk csinálni, hogy először csak egy 5 percet mennek, aztán 10 percet, és akkor utána eljutunk fél óra, óráig, és aztán majd meglátjuk, hogy mennyit tudnak egy húzomba menni. 70 állatunk van, és a 70 állat, amit termel trágyát, és abból csinálunk komposztot, az szinte csak a zöldségkertbe eltűnik. Egy nagyon pici jut a virágkertbe, meg a gyümölcsösbe. Még egy pici talán a szántóföldi növénytermesztésnek, 1-2 hektárt meg lehet szórni vele. A szántóföldi növénytermesztésnek a nagy százalékára már nem jut, és a legelőkre meg végképp nem jut, ami egy elég rossz dolog. Tehát azért is próbálkozunk most a takarónövényezéssel, a szántás nélküli technológiával, hogy valahogy tápanyag utánpótlás nélkül, vagy minimális tápanyag utánpótlással, de mégiscsak javítsuk a talajoknak az állagát. Na most a legelőink le vannak amortizálódva. És ha nőne az állatok létszáma, akkor még több szénára lenne szükség, és akkor egy pici trágyája, egy pici trágya növekedésért nagyon sok szénát kéne gyűjtenünk, ami a rossz minőségű legelőkről már megint csak nem megy. Tehát igazából a megoldás, most nekünk a megoldásnak az iránya, ez a forgatás nélküli technológia és a takarónövényezés. Például amikor lekaszáltuk a füvet, ha én rajtam múlna, akkor azonnal már húznék bele egy takarónövényt, főleg most ezen a nyáron, akkor egyrészt olyan rossz állapotban vannak most a földjeink, hogy nem nő a fű rendesen. Tehát hiába van ez a sok eső, nincs már sarjú. Mert tápanyag szegényesek a földjeink. És akkor a sarjú helyett, mivel hogy nincs sarjú, akkor bele kéne tenni egy takarónövényt, sok pillangóssal, ha lehetséges, és akkor egyrészt lenne egy második kaszálás, plusz a takarónövények a gyökereiken keresztül akkor javítják a talajszerkezetet, meg még talán tápanyagot is tárnak fel. A ló az én szempontomból az ugyanaz, mint a traktor. Vannak olyan feladatok, munkafolyamatok, amikre a ló praktikusabb, mint a marha, mert gyorsabb, de nekem a misszióm az, hogy az ökröknek adjak munkát, és le kell foglalnom az összes ökröt. És nekem van ilyen tapasztalatom traktorral is, meg lóval is van ez a tapasztalat, hogy amikor van az embernek egy traktorja, vagy van egy lova, akkor ez a pszichológia, hogy az ökrök lassúak, most gyorsan megcsinálom a traktorral, vagy gyorsan megcsinálom a lóval, és majd amikor lesz időm, akkor visszajövök az ökrökhöz. De hogyha így gondolkodok, akkor soha nem lesz időm, mert mindig rohanásban vagyok, és állandóan a traktorhoz akarok nyúlni, meg állandóan a lovakhoz akarok nyúlni. Na most nálunk van traktor, de én elvből nem használok traktort, hanem nekem meg kell tanulnom tervezni az ökröknek a ritmusára. És az is egy nagyon komoly folyamat. Tehát amikor elkezdtük az ökrökkel gyűjteni a szénát, senki nem hitte el, hogy ökrökkel képesek vagyunk begyűjteni 100 tonna szénát. Én elhittem, én voltam az egyetlen,
és akkor volt 6 emberem hozzá, és akkor minden nap kaszáltunk 3-4 hektárt, és akkor utána elkezdtük sodorni, és akkor gyűjtöttük, és kézzel gyűjtöttük, és kézzel kazlasztuk, és volt olyan rész, ami elázott, de volt, ami meg nagyon jó minőségű lett. De egész nyáron folyamatosan csináltuk, és akkor végül összejött a 100 tonna. De hogy igazából az embereim elhiggyék, hogy ezt meg lehet csinálni, 3 éven keresztül meg kellett velük csináltatni. Senki nem hitte el. Leültünk, mondtam, hogy akkor most 100 tonna szénát be fogunk gyűjteni ökrökkel meg kézzel, és mondták, hogy felejtsd el, ez nem lehetséges. Mondtam, oké, semmi gond, csak csináljátok, amit mondok, és ha csináljátok, akkor jó lesz. És az év végén meg volt a 100 tonna. És akkor utána a következő évben megint, és 3 év kellett, és 3. évben akkor már elhitték, hogy tényleg meg lehet csinálni. De ez kicsit ahhoz hasonlít a Kökény Attila mesélte, hogy volt egy ilyen forgatás nélküli, volt egy személy, aki elkezdte ezt a forgatás nélküli talajművelést, és ugye nem ő saját maga hajtotta a traktorokat, hanem neki voltak emberei. És akkor elment az ember, és szántás nélkül elkezdte megcsinált mindent a főnökének, és több éven keresztül csinálta, és látta azt, hogy ez működik, és hazament, fölvette az ekét, és felszántotta a földjét. Nehéz. Nem pozitív a történet vége. Nem lett pozitív, bocsánat, nem lett pozitív a történet. Nehéz ez a szemléletformálás, nagyon nehéz. Valakinek nagyon eltökéltnek kell lenni, hogy én úgy gondolkodok, hogy nekem nincs más. Nekem nincsen lovam, amúgy tényleg nincs traktor, hanem amit velük tudok megcsinálni, az van. Tehát a hasonló tapasztalatunk nekünk is megvan, mert nekünk egy MTZ traktor van a gazdaságban, és azt mondták, ezt azzal nem lehet megcsinálni. Mondom, gyertek, nézzétek meg, mert megcsináltuk. Szóval én erről a szántás nélküli technológiáról először Csehországban hallottam, ott van egy barátom, és ő vett egy ilyen Véderstat direktvetőgépet, ami azért elég drága, szóval nem is tudom hány 1000 euróba került. És akkor így gondolkodtam rajta, mondom, figyelj már, ez megéri ez neked? Te érdemes belefektetni egy ilyen vetőgépbe? És akkor mondta, igazából az van, hogy én kiszámoltam ezt, én 3 év alatt visszakapom azt az összeget, amennyibe ez a gép került, mert annyi gázolajat megspórolok. Tehát annyi munkamenetet ki tudok hagyni, hogy 3 év alatt visszajön az az összeg, amivel ami gázolajat elhasználtam volna ahhoz, hogy működjön. És ez egy olyan direktvetőgép, amelyik figyelembe veszi a talaj egyenletlenségeit? Igen. Mert van ilyen egyszerűbb, ami nem, és ott meg nagyon el kell simítani, nagyon elő kell készíteni a magágyat. Ez ilyen tárcsás. Aha. És akkor igen, van egyfajta nyomás. Igen. És akkor, de az a lényeg, utána én 3 év múlva mentem hozzá, és akkor kérdeztem, na mi a helyzet, letelt a 3 év, akkor most mi van? Most akkor megérte, vagy nem érte? És akkor mondta, nagyon megérte. És akkor mondta, tényleg, és akkor mondta, de nem ez volt a fő dolog, nem a gázolaj volt a fő dolog. És akkor mondta, hát ha nem a gázolaj, akkor mi? Akkor mi az, ami még ennél is jobb? És akkor mondta, tudod, az, hogy én mindent időben el tudok végezni. És az nagyon-nagyon, a mezőgazdaságban ez egy kulcspont, hogy te meg tudod csinálni időben egy bizonyos munkafolyamatot, vagy nem tudod megcsinálni. És mindenki ezzel szenved, mert már nincsenek traktorosok, kihalt a traktoros faj, a gazdák saját maguk mennek és traktoroznak, és 12 órát nyomják, mert van egy időszak, leesett az eső, és akkor most még elég nedvesség van a talajban, de nem sokára már kevés lesz. És akkor most kell csinálni, most kell aratni, most kell magágyat, mindent most, azonnal. És ez az időtényező, ez nagyon-nagyon szorítja az embereket. És persze ez a direktvetés, ez nagyon sokat segít. A másik meg az, hogy lehet, hogy valakinek van egy John Deere traktorja, és van 300 hektárja. És lehet, hogy nekem van 2 ökröm, és nekem 3 hektárom van. De lehet, hogy én azt a 3 hektárt jobban el tudom munkálni, mint ő a 300-at. És
még az is lehet, hogy ő neki a 300 hektáron azért nagyobb profitja van. 300 hektáron nagyon profitja van, mint nekem a 3 hektáron. Azt azért ugye nem gondolom, hogy én most a 3 hektáron azért nagyobb profitot csinálok. De minek a profit? Hogyha megélsz a 3 hektárból, az elég neked. Így van, pontosan. Igen. Így van, pontosan. Szóval most aztán eddig úgy voltam, hogy nagyon kis területen próbáltam. Tehát mondjuk, mit tudom én, ilyen 8-10 ezer tő krumplit vetettem évente, és akkor próbáltam minden egyes szárgyomot kihúzni, minden egyes bogarat összeszedegetni a krumpliról. Most egy kicsit inkább megyek így az extenzívebb irányba, hogy megtartottam ezt a 8-10 ezer tövet, vagy lehet, hogy ezt leviszem majd olyan 7 ezerre, ami én szempontomból intenzív, tehát lesz kap komposztot, és tényleg nagyon-nagyon szépen fogom kezelni, ez lesz az intenzív, de mellette meg csinálok egy extenzívet, amiben meg minimum energiát fektetek. És csak az ökrökkel, tehát én személyesen nem is fogok odaállni, hogy húzkodjam a gyomokat, hanem csak az ökrökkel művelem a sor közt, és mindent ökrökkel csinálok, ami azt jelenti, hogy nagyon hatékony. És akkor megnézzük, hogy pár év tapasztalat alapján, hogy melyiket lesz a praktikusabb, hogy az extenzív vagy az intenzív. Egyébként én arra satszolok, hogy nagyjából egyforma. Tehát nem mondom, hogy az extenzív az most annyival jobb. És nem érdemes mind a kettőt mindig csinálni, mert a természeti körülmények hol az egyiknek kedveznek, hol a másiknak? Igen, ez egy nagyon jó pont. Általában rövid tenyész idejű krumplikkal dolgozok, de most idén is van 3 sárga fajta, meg 3 rózsaszín. És tavaly előtt nagyon nagy szárazság volt, és a sárga fajták azok simán jobbak voltak, mint a rózsaszínek. A rózsaszínek ilyen kis bogyók maradtak, a sárgák meg ilyen szép nagyok voltak, és időbe készlettek is minden. És ebbe az évben nem tudom, hogy pont mi az oka, de most meg a sárgák maradtak le. Most a sárgák a bogyók, és a rózsaszínek meg szépek. És akkor igen, hogyha az ember minél jobban diverzifikálja a dolgokat, minél színesebb a paletta, annál nagyobb a termésbiztonság. És akkor igen, a több fajta krumplival dolgozok, meg igen, ez egy jó pont, hogy igen, akkor van extenzív, meg van intenzív, és akkor lehet, hogy egyik év az egyiknek fog kedvezni, a másik év meg a másiknak. Ez egy nagyon jó pont. Egyébként benne vagyok több ilyen krumplis fórumba, és manapság az a egy általános nézet igazából, hogy öntözés nélkül nem lehet krumplit termelni. De ez most nem bióról beszélünk, hanem a konvencionális, tehát amikor te hagyományosan használsz műtrágyát, és növényvédőszereket, és gyomírtót, és rovarírtót. Még azok a krumplisok, akik így termelnek, még ők is azt mondják, hogy hát igazából csak öntözéssel lehet. Na most mi ezt úgy próbáljuk áthidalni, hogy hát próbálkozunk egyrészt ezzel a szántás nélküli technológiával. Az jobban megtartja a vizet. Pontosan. Tehát, hogyha növeled a talajnak a humusz tartalmát, akkor a talaj olyanná válik, mint egy szivacs. Sokkal jobban képes befogadni a vizet, és szükség esetén meg sokkal jobban képes visszaadni. Igen. És hát most még az elején vagyunk a folyamatnak, tehát most jelen pillanatban a mi talajaink azok kicsit olyanok, mint egy sivatag. Pont valamelyik nap olvastam itt egy cikket, hogy a jó minőségű somogyi talaj, hát a jó minőségű somogyi talaj az sivatag. Hát inkább közepes. Jó, de ez most nagyon rossz. Ez most kifejezetten rossz. De hát nem még látszik rajta, hogy van benne nedvesség. Igen, sok esőt kapott, de nagyon le van tömörítve. Irgalmatlanul le van tömörítve. Az a szerkezet alig tud alávágni. Nagyon nehéz, az ökrök majd megszakadnak. Igazából egy jó humusz talaj az olyan lenne, hogy csak ilyen
kis laza is. Habos. Így megy benne, húzzák az ökrök, így vidáman húzzák, és így pörget kifelé a krumplit, és ekkora krumplik vannak benne. Tehát az egyik dolog az, hogy nem szántunk, de önmagában az, hogy nem szántunk, az még egy kicsit kevés. Tehát kell takarónövényezni, hogy javuljon a talajnak az állapota. Nyilván egy nagyon jó minőségű vetésforgót kell csinálnunk. Tehát van több összetevője ennek a dolognak. De bióba ez sokkal nehezebb, mint konvencionális. Igen. Mert a konvencionálisban azt csinálják, fogja magát, elveti a növényeket, utána legyomírtózza, vagy előtte legyomírtózza az egészet. Nincsen jó. És akkor utána fogod, learattál, akkor megint bele tudod nyomni a következő növényt mindenféle gondolkodás nélkül, mert nincs szükség rá, hogy gondolkodás nélkül bele lehet nyomni a következő kultúrát, mert nem kell azon aggódnod, hogy fölveri a gyom vagy nem. Mi most megcsináltuk, mi most belevetettünk a rozstarlóba cirkot, és a cirok az ekkora, minden más gyom az meg ekkora. Hát ő nekik ott volt az előnyük, hát amikor levágtad a rozsot, akkor ők már gyökeresek voltak, már ekkorák voltak, a cirok meg szerencsétlen akkor próbált meg kikelni. És esélytelen, úgy lenőtte a gyom, mint annak a rendje. De hát mégis ez van. Szóval próbálkozunk, aztán reménykedünk, hogy egyre jobb lesznek, jobb minőségű lesz a talaj. Szóval a krumplit bióba nem is tudok igazából, hogy talán Magyarországon egy-két személy termel biokrumplit. Mert olyan nehéz a gyomokat kiírtani, a bogarakat karban tartani. Nekem most itt volt több ilyen kísérleti parcellám. Az alján ott úgy volt, hogy csak a krumpli sorra tettünk komposztot. Akkor volt egy terület, ahova telibe szórtunk komposztot. Akkor volt egy terület, ahova egyáltalán nem szórtunk komposztot. És akkor most hasonlítom össze, hogy a termés átlag hol lesz, milyen lesz a termés átlag. Hogy mennyit használ neki a komposzt, vagy mennyit nem használ neki. Hogyha telibe szórom a komposztot, tehát itt ez a terület, amit meg most csináltunk, ez meg hogy hívják ezt, ez a szuper extenzív, a szuper extenzív terület, ami egyébként azt mondaná az ember, hogy hát ez barbárság, tehát így termelni, ez barbárság. Nincsen komposzt, nem volt, a bogarakat nem bántottuk, lesz ami lesz. Hát ugye vetésforgó az van, szóval legközelebb a krumpli az innen legalább 1 kilométerre lesz. Tehát azért annyit azért megteszünk. A sorközöket műveltem, ökrökkel meghúzottam a sorközöket, meg megtöltögettük az ökrökkel a sorközöket, de a soroknak, a bakhátaknak a tetejét nem volt kapacitásom. Egyedül vagyok, nem volt kapacitásom kigyomlálni. És akkor most az volt, lezúztuk a bakhátaknak a tetejét, és akkor szedegetjük a krumplit. És akkor mondhatja az ember, hogy hát ennyi megéri dolgozni, hát kinek éri meg, egy pár kiló krumpli van. Igen, de még a befektetett energiához képest még mindig jól jövök ki. Köszönjük szépen akkor a Nagyon beszélgetést, szívesen. és akkor további jó munkát kívánok. Köszönöm szépen, úgy nézem, hogy már megtelt a kocsi. Közben megtelt a bódé, úgyhogy iránydarány. Na, dolgozzatok!